Tánctörténeti sorozatunk első részében megismerkedtünk a színpadi néptánc kialakulásának előzményeivel és nagy koreográfusaink első két generációjával. A folytatásban tovább utazunk az időben Fuchs Lívia tánctörténésszel. A színpadi néptáncban nagyon sokáig kizárólag amatőrök vettek részt. Ugye, amikor az első hivatásos együttesek alakultak, az is természetes volt, hogy olyan felvételik voltak, hogy az utcáról be lehet jönni, hiszen hát nem volt ilyen képzés. Úgyhogy pont a magyar néptánc, színpadi néptáncművészetnek ez a gazdagsága hozta azt, hogy a 70-es évekre elengedhetetlen volt, hogy professzionális táncos képzés legyen. Ugye így indult el az akkor még Állami Balettintézetben a néptáncművészek képzése, amit egyébként a Timár Sándor és a Györgyfalvai Katalin vezetett, tehát ugye azóta bizonyos szempontból teljesen új helyzet állt elő, hiszen a mai professzionális együttesekben elsősorban és mindenek előtt ugye valóban erre képzett táncosok vannak. Na most ennek volt még egy másik következménye is, hogy ugye a koreográfusok régen mindig különböző, talán nem is biztos, hogy közeli szakmákból jöttek. Tehát volt mondjuk a Györgyfalvai zenetanár, volt a Novák néprajzos, a Kriskovics tornatanár, ugye, tehát a legkülönbözőbb helyekről jöttek. Na most ugye, ha ma körülnézünk, akkor nem azt mondom, hogy mindenki, de majdnem mindenki már ezt a hivatásos képzést kapta. Az egyik kiváló tanáruk, ugye Janek József, ő például nagyon sokat kísérletezett a ritmussal. Ugye, tehát azt természetesnek vesszük, hogy a néptánchoz zenei kíséret, minden tánchoz zenei kíséret járul. Na most ő volt az, aki a zenékből, ugye a zenének csak a ritmikai részét kiragadva, rengeteg ilyen koreográfiát csinált, amatőr együttesben is, meg ugye a néptánc tagozaton is, és hát ennek az egyik ugye ilyen csúcspontja volt, ami hát koncepciójába is, megvalósításba is, technikába is tényleg azt gondolom, hogy a korszak egyik legkimagasló darabja, ugye ez a bizonyos vonat, ami egy ritmikai játéknak tűnik, tehát a végén tulajdonképpen szituációban van ágyazva, ugye, ha még emlékszünk, hogy szóltak a szignálok a pályaudvarokon, tehát ugye ez is egy ilyen kis gyöngyszem. Kevés koreográfus nő van, mint a kortárstáncban sok van, a balettban nagyon kevés, néptáncban is elég kevés. Na most ugye nálunk két ilyen nagyság volt, a Györgyfalvai meg a Foltin, ők is teljesen más karakterek voltak, és más művészi utat jártak be. Ugye a Györgyfalvai darabjaiból, ha nem tudod, hogy ki koreografálta, meg nem mondod, hogy egy nő. Tehát a szemléletébe soha nincs erre utalás, hogy valamilyen szempontból őt különösebben érdekelték volna a női sorsok. Hát a Foltinnál nem. A Foltin abszolút szinte minden darabban rendkívül érzékenyen foglalkozik azokkal a női sorsokkal, akik óhatatlanul ugye a férfi szempontból, nem azt mondom, hogy nem érdekesek, de nem gondolják végig a sorsokat. Ugye hát nagyon szép, lírai, ilyen nagyon finoman megfogalmazott, tényleg tulajdonképpen a néptánc kereteit át nem lépő, és mégis valami egyetemes dolgot megfogalmazó művekben jelentek meg. Úgyhogy én úgy látom, hogy az utóbbi 20 évben tulajdonképpen két fő irány van.
Az egyik, amelyik a show felé viszi el. Ez az újfajta teatralitás, amelyik nem a drámaiságban keresi a teatralitás, meg a mondandóba, hanem tulajdonképpen az erőteljes látványvilágba, ami hát a mai kultúrának a része, hát ugye ettől nem lehet eltekinteni, tehát inkább errefelé viszi azt az anyagot, amit felhasznál. A másik pedig tulajdonképpen egy ilyen kortársi megközelítés, és ez alatt nem azt értem, hogy más mozgásnyelvekkel fúzionálná valaki a néptáncot, bár erre is van példa, hanem hogy tulajdonképpen a művészet lehetőségeinek és a tánc határainak a megkérdőjelezése, tehát egy ilyen teljes szétszedése a hagyománynak, annak az organikus hagyománynak, ami megvan, teljes szétszedés és egyfajta újjáépítése zajlik. Három hivatásos együttesünk van, ugye az Állami Népi Együttes, a Nemzeti Táncegyüttes és a Duna Táncegyüttes. Itt három különböző irány, illetve hát egy együttesen belül is különböző próbálkozások vannak. Ugye például a Nemzeti Táncegyüttes ezzel a Martin Archívum sorozattal, ott egy az egybe a rögzített, felvett paraszttáncosok által táncolt anyagot tanulják le, vagy meg, és a saját testükre, a saját mai személyiségükre formálva, de tulajdonképpen egyfajta imitáció jelenik meg. A Duna Művészegyüttesbe a Juhász Zsoltnál érzek még néha ilyen nagyon, nagyon finom megfogalmazás. Ugye egy-két évet csinálta meg például az Íj és Puszták népét. Hát szó nincs arról, hogy ő egy szociológiai munkát megpróbálna átfordítani mondjuk táncba, hiszen azt nem is lehet, de mégis valamit nagyon, tehát a tánc formai eszközeivel nagyon, nagyon szépen meg tud ragadni, tehát itt is van egy ilyen nagyon finomság és érzékenység. Az Állami Együttes élén pedig ugye most már igen régen a Mihály Gábor vezeti, őnála is egy ilyen nagyon finom egyensúlyt látok, ugye az nem kérdéses manapság, hogy valaki hát abszolút birtokában van az eredeti anyagnak, nem csak ő, hanem a táncosai is, és ő nem egy drámai alkat, tehát ugye őnála soha nem találunk se irodalmi, se drámai megfogalmazást, hanem mindig egy ilyen nagyon finom teatralitással fogalmaz meg dolgokat, és nagyon bátran van egy ilyen ellépés tulajdonképpen, de soha nem kilépés a folklór közegéből. Egyszerűen figyelembe veszi a mai nézőt, hogy igenis a vizualitás, a teatralitás, bizonyos effektusok nagyon szükségesek, de soha nem harsány, soha nem lép túl végül is egy olyan kereten, amit azt gondolom, hogy azért a folklór mégiscsak a maga köré szab. Hát én azt gondolom, hogy a magyar táncművészet egészen sajátos helyzetben van, mármint a színpadi néptáncművészet,
mert tőlünk nyugatabbra egyrészt ugye nem maradt meg ilyen gazdagságba ez a hagyomány, tőlünk keletebbre pedig tulajdonképpen ez a Moisejev által fémjelzett irányzat, úgy látom, hogy teljesen tönkretette azt a szabadságot, ahogy ehhez lehet nyúlni. Tehát azt gondolom, hogy ez a most már fél évszázad, ami itthon zajlik, ez tényleg egészen egyedülálló, és az az érdekes benne, hogyha megnézzük a nemzetközi trendeket, akkor a maga módján a színpadi néptánc koreográfusok valahogy mindig is ugyanazokkal próbálkoztak, csak éppen más mozgásnyelvből kiindulva. Tehát ami Nyugat-Európában, a kortárs táncban vagy a balettban megtörtént, az nálunk érdekes módon mindig a néptáncban történt meg. Miközben, ugye, ha akárhol megyünk a világon, hát ilyen gazdag folklórhagyomány nincs. Tehát azt gondolom, hogy ez egy rendkívüli adottság, amit én szerintem nagyon jól használtak a koreográfusok, még ha persze közben ölték is egymást, meg mindenki azt gondolta, hogy csak neki van igaza, de hát két művész miért értene együtt? Hát nyilván mindenki a saját művész igazságába hisz, és ez azért is jó, mert ilyen elképesztő sokféleség alakult ki, amik persze művészileg néha kizárják egymást, de ha mélyére megyünk, akkor a kiindulásuk ugyanaz. És szerintem ez egészen káprázatos. A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.